Üdvözlök mindenkit, Marság Ferenc vagyok. A lézerlámpával kapcsolatos tapasztalatomról szeretnék önöknek mesélni. Két problémámmal kerestem fel a doktornőt, és azt reméltem, hogy a lézerlámpa segíthet ezeknek a megoldásában. Az egyik problémám az volt, hogy 8 hónapja folyamatosan szenvedtem két egymás mellett lévő gyulladt foggal, és hát mivel előtalálhatóak ezek a fogak, nagyon aggódtam, hogy elvesztem őket, és akkor csak úgy lehet megoldani a pótlásukat, hogy a mellette lévő egészséges fogakat is károsítani kell. Úgyhogy elkezdtem járni erre a kezelésre, és hát egy pár alkalom után rohamosan megindult a javulás, sokkal kisebb lett ez a duzzanat, egyre kisebb. Megszűntek a panaszaim, a fájdalom, illetve az egyik fog emiatt a gyulladás miatt még mozgott is, és most már ez az állapot sem áll fenn. És a röntgen felvétel is kimutatta ezt, a pozitív változást, úgyhogy sikerült megmenteni ezt a 2 fogat, amiért nagyon hálás vagyok a csodalámpának, illetve a doktornőnek a segítségéért. A másik probléma az pedig az volt, hogy nagyon érzékeny volt a torkom, illetve a hangszálaim, nagyon könnyen megfájdult, hidegre, melegre, hangos beszédre, sok beszédre könnyen berekedtem, és itt is elkezdtük ezt a terápiát, és egy pár alkalom után ez is elkezdett javulni, és azt gondolom, hogy nagyon hatásos volt a lámpa ebben az esetben is. A 2 konkrét eseten kívül volt még más pozitív tapasztalatom is a lámpával kapcsolatban. Az, hogy ilyen nagyon jókedvűnek érzem magamat, optimistának, pozitívnak, tehát gyakorlatilag olyan hatással volt rám ez a lámpa, ugye tavasszal kezdtük el a kezelést, amikor azért még elég borongós volt az idő, mint amikor nyáron kisüt a nap, tehát még ilyen keddi állapot javító hatást is tanúsíthatok. Köszönöm szépen a figyelmüket!